Vigyázz, lépésén, új! Nagyon sok szeretettel köszöntöm a Délapolati Tudományos Vitézélet nevében minden kedves jelenlévőt. Nevem Vitéz Vadászi János, a Délapolati Tudományos Vitézéletnek a vitézi harmadja vagyok. Én fogom levezetni meg az ünnepségnek a keretében az zászlóaltatást a Kerekegyházi térségében. Megkérlek mindenkit, mielőtt elkezdődik az ünnepség, mondjuk el közösen a magyar himnuszt. Vigyázz! Köszönöm szépen, legyen szívesen helyet foglalni. Kedves vendégeim, bemutatnám, bár nincs itt most egyben Gábor Imre atya, a házigazdánk, de majd később az ebédnél majd fog lenni. Seffer Attila atyát, Kiskunfélegyháza káplárát üdvözlöm nagyon sok szeretettel. Téglási Anna református lelkészasszonyt, és köszöntöm dr. Fehér Témes szegedi főkapitány urat, Bartók Lajos főkapitány helyettes úr családi tragédia miatt nem tudott eljönni, nagyon sajnálom. Bogár Ferenc törzskapitány urat, szakítskévő, Végi József törzskapitány urat, Mélyútró, Kelemen már Kerekegyháza polgármesterét, dr. Vitéz dr. Bárdi Zoltán szabadszállás polgármesterét, és kedves feleségét is, Kertész Lajos Szegedő Évike nem jó évét. Török Ignác hadnagyot, Tézi hadnagyot. Azt mondja, Galamb
Ferencet, vezérlő hadnagy, vitézi avatásunkról. Köszöntöm nagyon sok szeretettel Somogyi Csizmadi Csabát, vezérlőtisztünket, Vitéz Szabó János, Nyíregyházi Nemzetőrség elnökét, Rutkai József versmondóval, és még köszöntöm Gertész Bagi Ferencet, Szentgyörgyi Lovag rend lelki segélyi mozgalmának vezetőjét, és minden olyan kedves vitézünket még, akik még itt vannak közöttünk, és azon kívül még a többi kedves vendégünket, akik nem vitézők. Kedves vendégeim, én Vadászi János 1967. 5. hó 26-án születtem Szabadszálláson. 38 évig éltem valláskoztam. 6. éve vagyok Nyíregyházán. 15 éves koromban kezdtem el dolgozni. Apám azt mondta, hogy ha nem akarsz tanulni, akkor dolgozzál. Majd elvégeztem a traktoros iskolát. Majd 89. február 27-én bevonultam a katonának. 90. augusztus 15-én leszereltem mezőtúron. Ugyanaz évben megnősültem, október 20-án, akkor született 2 családom, Tamás és Ferenc, ők is itt vannak. A Ferenc fiam, ő először vitézi várományos. Majd elváltam, és 11 éve élő párkapcsolattal, jelenleg párban Keceláki Ritta, ebben a kapcsolatban született egy kislányunk, aki most 2,5 éves. 2007. június 23-án lettem vitézi avatva Szegedön, a Alsóvárosi templomban, a Délalföldi 56-os vitézi rend. Majd 2009. május 1-én neveztek ki Vitéz Végi József javaslatára Nyíregyháza térségére vitézi hadnaggyá. Azóta töltöm be ezt a tisztet. Józsi bácsi mindig megkérdezte tőlem, hogy mikor lesz zászló. Akármikor találkoztam, vele mindig mondta, hogy mikor csinálsz zászlót. Most eljött ennek az ideje, de elmondanám, hogy ez a zászló nem jött volna létre, ha nincsen Vitéz Somogyi Csizmadi Csaba, Vitéz Szabó János és Vitéz Nagy István Fülöpházára. Ők hárman segítettek nekem igazából, hogy létrejön ez az zászló. Többi vitézeim, ők is kisebb-nagyobb összeggel támogatták. A 30 vitézemből 15-en támogatták. 15 nem támogattak. Nem tudtak. Ezt is érthető, de létrejött az zászló, ez a lényeg, és ezért vagyunk itt most, hogy ezt az zászlót felszenteljük. És remélem, hogy sokáig fogjuk még mutogatni. Kedves vendégeim, megkérem Somogyi Csizmadi Csaba ezredes urat, hogy legyen szíves a zászlót középre vezényel. Avatandó zászló. Vigyázz! Hagyj venni középre rég. Megkérem dr. Fehér Géza főkapitány urat, hogy legyen szíves a Délalföldi 56-os vitézi rend nevében a szavakat elhelyezni. Figyelj! Figyelj! A zászló dísze, a zászló kiegészítő dísze külön mondani valót tartalmaz. A zászló tiszteletét,
a zászló igenlését, a zászló támogatását. Mielőtt rákötöm ezt a megerősítő, tisztelgő szalagot ennek a hadnagyságnak a zászlójára, hadd mondjak néhány szót a zászló fontosságáról. Úgy tűnik, hogy modern korunkban a zászlónak, mint az egyik minden emberi csoport, minden emberi közösség fő jelképének szerepe, jelentősége csökkenni látszik. Más jelképek, gyakran nem is igaz, hanem hamis jelképek kerülnek előtérbe, amiknek alapja, vagy amelyeknek alapja nem az, ami a zászló alapját képezi. Mi a zászló? Egy darab, bár nagyon szépen kialakított textília. Ezt mondja róla a liberális szemlélet, a nemzetellenes, a csoport, a kollektíva ellenes szemlélet. Mi a zászló annak számára, aki most zászlót avat, vagy akik most zászlót avatnak, vagy azok számára, akik évszázadokra, vagy évezredekre visszatekintve a zászlót mindig, mint szent fogalmat, mint a közösség fő jelképét, összetartó jelképét tartó fogalmat ejtik ki a szájukon. Viszik magukkal, emelik magasra, úgy néznek rá, mint egy szent relikviára. A zászló szentelés, a mi zászlónk szentelése, vagy a mi zászlóink szentelése emiatt a gondolat miatt kerül keresztény egyházak templomába. Ennek a gondolatnak kérjük föl, keresztény egyházak, nyugodtan mondhatjuk, hogy a mennyek földi képviselői, szerzeteseket, papokat a zászló megszentelésére. Mit jelent számunkra a magyar zászló? Történelmünk mindig a zászló jegyében akár jött létre, akár szilárdult meg, akár jutott harcba, védelmi harcba, akár győzelmi, akár vereség pozícióba. A zászlónak mindig jelentős szerepe volt. A zászló megbecsülése, a zászló tisztelete végig kíséri a mi hazánk, Magyarország történelmét. Az, hogy ez a kis közösség, tiszteletre méltó közösség, a zászló létrehozását és a zászló szentelését határozta el, ez azt mutatja, hogy ez a közösség valóban közösségé vált. Az a vitézi csoport, amelyiknek a vezetőjét, Vadászi János barátunkat külön tisztelettel kell említeni ennek a zászlónak a megvalósításáért, és ennek a szentelési, szent mozzanatnak a létrehozásáért és megszervezéséért. És külön köszönet érinti, vagy illeti azt az egyházi személyeket, akik ezt, ahogy szoktuk mondani, az Isten házába, az egyházi központ házába lehetővé tették. Köszönet érte. Mire használjuk mi a zászlót? Arra, amire a történelmi folyamat, a történelmi emlékük számunkra kötelezővé, vagy legalábbis példával tesznek. Arra, hogy fölnézzünk rá, arra, hogy köréje seregeljünk, arra, hogy amikor ünnepi közösségi megnyilvánulások vannak, akkor a zászló után, a zászló alatt menjünk, jelezve ezzel, hogy ez a lobogó, a mi zászlónk, ennek a közösségnek a zászlója. Mi ehhez a zászló által jelképesen összetartó közösségnek tagjai vagyunk, ezután a zászló után megyünk, ez a zászló, ami gondolatainkat, eszménket, törekvéseinket fejezi ki, magyar nemzeti gondolatokat és magyar nemzeti törekvéseket. Arra kért engem Vadászi János hadnagy úr, hogy mondjak néhány szót ennek a mi rendünknek, a délalföldi 56-os vitézi rendnek a történetéről. Engedjék meg, hogy ezt nagyon röviden, ezt a kérést teljesítsem.
A rend, ez a rend most már 6. éves, 7. éves. Nehéz körülmények között jött létre, 52-en alapítottuk meg Szeged, illetve Csongrád megye, szintén a zászló alá tömörült tagjaival. És kiterjesztettük érdeklődésünket, tájékoztatásunkat az egész országra. És ma ennek a rendnek 480 tagja van. Ez alatt a 5-6 év alatt ennyien toborzódtak a mi zászlónk alá. Mi ennek az oka? Az oka egy gondolat. Egy olyan gondolat, amely, úgy gondolom, mindenkit megfogott, aki akár belépett ebbe a rendbe, akár hozzátartozói rendnek tagjai, akár már felavatott, vagy akár avatásra váltó tagok. Ugyanis ez a rend nem különleges, nem szokatlan célokat, módszereket tűzött maga elé. Azt, ami itt éppen jelképesen megtörténik, nyomatékot nyer az zászló szentelésével, közösségek szervezését, összetartó, nemzeti érzelmű, becsületes, vitézi jelképeket és vitézi jellemeket képviselő és viselő magyar polgárok közösségét. Egyik különleges közösségét. Azt a közösséget, amely hajlamos arra, hogy ezt a zászlót tisztelje, mindazt, ami mögötte áll, mindazt, amit ez a zászló megszemélyesít és jelképez, azt tiszteletbe tartsa, vitézi rendünk utasítását, elvárásait kövesse, és szélesítse, gazdagítsa sorainkat. Rákötöm ezzel a gondolattal ezt a zászlót, és még utána szólok egy néhány szót. Legyen tehát az a zászló az, aminek szánták, az, amiről itt beszéltem, dísze, éke, megerősítése egy nemzeti közösségnek és a nemzeti zászlónak. Másikat. Egy napirenden nem szereplő feladatra vállalkoztam, és kérem hozzájárulásokat. Egy verset akarok mondani, a főkapitányok nem verset szoktak mondani, hanem hát először is ugye példát mutatnak, utasításokat, elgondolásokat adnak, és végrehajtják azt a vezetői funkciót, amely egy ilyen csoportnak, sőt egy nagyobb közösségnek is számára elvárt kötelme. Azonban az a vers, amit itt el kívánok mondani, fel kívánok olvasni, az a vers, amit az avatandó vitézek hallani fognak a szegedi avatáskor, szeptember 17-én. Az a vers ez, amit az eddig avatott vitézek még nem ismernek, mert ezt a verset újonnan fedeztük föl. Hadd mondjam el, hadd osszam meg a vers által keltett érzelmet ezzel a közösséggel, amely a tiszteletre méltó alkalomra visszajött. Tóbiás Klára, szegedi szobrászművész írta. A címe Csillagúton. Itthon vagyok, s majd hazatérek, ha a csillagos égre nézek. Csak itt lehet csodákra várni. Csak menni, menni, meg nem állni, emberként csillagúton menni, élve és halva magyarnak lenni. Innen üzen a nap keletre, csak itt bolyong a táltos este, csak itt jár lélekszárciget, ide jár vissza minden fecske, itt van otthon a kikelet. Szíve a létnek itt repete meg, az égi szarvas itt rekette meg, az élet vizét csak innen látni, turul madárként magasba szállni, csak innen lehet. Bodros felhőktől teherbe esni, a fénybe öltözöttet lesni, szakadt ruhában kopottan járni, s mennybéli királyok elébe állni, csak nekünk lehet. A múltat eltemetni kéjjel,
s álmodni vele minden éjjel, a hazával csordultig lenni, üres zsebbel nyugatra menni, csak innen lehet. Panaszkodni Isten fiának, felróni bűnét minden ágnak, csak adni, adni, soha se kérni, ordasokat barátnak vélni, a léttől részegedve élni, csak itt lehet hazát remélni. Ránk tekeredik ezer gyalázat, lelkünk elvérzik, mégse lázad, csak menni, menni, csillagúton menni, és élve, halva magyarnak lenni. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen a tanulóknak. Megkérjük a második szabad felkedését dr. Kálmán Márk, Kerekegyházi polgármesterét. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek és mindenki, aki majd Kerekegyházán a nemes alkalomból jelen van. Valóban az emberiség történetében időtlen idők óta az zászlónak komoly jelképrendszere, jelképe és üzenete van. A történelem folyamán mindig felsorakoztak különböző nemzetek, csoportok, közösségek egy-egy zászló mellé, zászló alá. De valóban föl kell tennünk a kérdést, hogy mit jelent nekünk egy zászló. Mit jelent nekünk elsősorban a zászló, a magyar nemzeti zászló, lobogó. És a nemzeti lobogó különböző alkalmakkor, rendezvényekkel, eseményeken történő kitétele, felvonulásokon, ünnepségeken való használat. A mai nap azt gondolom, hogy két dolog miatt nagyon fontos. Az egyik az, hogy a délalföldi 56-os vitézi rend Kerekegyháza térségi zászlóavása megtörténik. Emögé a zászló mögé, emellé a zászló mellé, mondhatjuk zászló alá, számos olyan derék magyar ember sorakozik fel, aki fontosnak tartja a nemzet, a haza, a hagyományok, a történelem tiszta és igaz megbecsülését. Én magam nevében kívánom, hogy mindenki, aki a zászló alá felsorakozik, vagy eddig felsorakozott, és felsorakozni fog a jövőben, ezeket az értékeket minden körülmények között és mindenkor tartsa legfontosabb kötelezettségének. Senki ne álljon a zászló mellé, aki ezt nem teszi meg, vagy nem így gondolkodik. Ehhez kívánom, hogy mindenki ezen gondolatok jegyében használja ezt a zászlót, becsülje meg, és legyen ez a zászló Kerekegyháza város közösségének egy új színfoltja, egy új jelképe, mely sokak által tiszta, megbecsült és megfelelően használt. Ezennel felkötöm azt a szalagot, amivel a saját érzéseimet, mint Kerekegyháza város polgármesterének, a közösségét felelős vezetőjének az érzéseit és gondolatait jelképezem. Köszönöm szépen a polgármesteroknak. Megkérném Vitéz Szabó János, Kerekegyháza nemzetőség elnökét, legyen szíves kösse fel a szolgálat az ászlót. Köszönöm szépen. Vitéz Somogyi Csilladia Csaba, Balhozvagyi Egyesület nemzetőségének az elnöke helyett
Vitéz Végi József tábornokul fogja felkötni a szalont. Kedves bajtársak! Vitéz Végi József törzskapitány vagyok, nemzetőrségnél pedig altábornagy. Kedves barátaim! Nagy öröm számomra, hogy itt lehetek ezen a szép nagy ünnepségen, és örülök annak, hogy az én elhatározásomra minél többet szeretnék és akarom, hogy több zászló legyen. Üzenem városnak, falunak, hogyha teheti, a vitézrend részére készítessen szép zászlót. Ez a magyarságnak az egyik gyönyörű jelképe. Drága barátaim, én még egyszer hangsúlyozom, nagyon köszönöm az itteni vezetőségnek, köztük Gadászi úrnak, hogy engem bízott meg azzal, hogy a nemzetőrség részéről avassam a zászlót. Köszönöm szépen! Mint vezénylő, szalagot nem köttetek, de egy pár mondatot engedjetek meg. Külön öröm és megtiszteltetés számomra, hogy az zászlóavatás a Ballószögi Nemzetőr Egyesület zászlajának jelenlétében történik, amely zászló a Nemzetőrök Országos Szövetségének Göncz Árpád köztársasági elnök úr által adományozott zászlajának jelenlétében szentelődött föl, vált gyerek, fiú zászlóból felnőtt zászlóvá. A sor nem szakad meg, a Kerekegyházi 56-os Térségi Vitéz Egyesületnek az zászlaja ezáltal a nemzetőrség nagy zászló családjába betugadódik. Emeljék föl magasra ezt a zászlót, de alá gyűlünk, ne azt nézzük, hogy a zászló mit adhat nekünk, hanem azt, hogy mit tehetünk mi a zászlóért. A mai lármás időben nagyon sokan lármáznak. Ami szintén lármázni fogunk, azzal csak a kakofónia, a lárma lesz nagyobb, ennek túl sok értelme nincs. Én azt mondom, hogy itt mi kistérségünkben tudunk tenni, ha összefogunk, és úgy eszem észre, hogy a polgármester úr részéről maximális a nyitottság, köszönet érte. Ki tudunk menni tanyaprogramba, nemre, vallásra, korra való tekintet nélkül tudunk elesett idős embereken segíteni. Én azt hiszem, hogy nekünk a karitatív szolgálat, ami egyedül járható út, és talán ezzel a kis nemzetünk is egy kis jó hírt kap. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Köszönöm szépen. Megkérem a vezérlőtisztet, hogy az zászló fordítassa meg. Kitérés előre rég, látom sor. Hátra, part! Most kérem akkor meg Setter Attilát, nagyon széles megszentelte a zászlót és fel. Akkor is tisztelettel és szeretettel köszöntünk kedves mindannyiunkat. A pap általában előbb-utóbb azért kiharcolja magának, hogy szóhoz jusson, úgyhogy most én is szóhoz jutottam. Szép gondolatok után engedhessék meg, hogy annyival egészítsem csak ki, nem azért, mert hiányos volt, hanem azért, mert mint pap a tisztem, hogy hozzáfűzzem. A zászló valóban, azt hiszem, mint jelkép, mint szimbólum, egyidős az emberrel, az emberiséggel. Mindig voltak, akik az egységüket így szerették volna kifejezni. Egy zászló, egy jellény, egy szimbólum köré gyűltek. És ezzel a zászlóval szerették volna kifejezni azt az értékrendet, azt az eszményiséget, amit a szívükben végeztek. Azonban azt hiszem, hogy szükséges, hogy ez a zászló, ez ne csak szimbólum, meg jelvény legyen,
hanem egy kicsit magasztosabb értékeket is hordozzon magában. Mert katolikusok, amikor húsvétot ünnepeljük, a húsvéti ünnepkörhöz hozzátartozik a húsvéti gyertya, illetve föltámadt Krisztus szobor, amely szobor minden egyes katolikus templomban egy zászlót tart magában. Egy zászlót fog Urunk Jézus Krisztus. És minden egyes zászló a föltámadt Krisztus zászlajából együtt, az Isten szeretetével, az ember társaink megbecsülésével, a kölcsönös tisztelettel párosul, akkor már nem csak szimbólum és jelvény, hanem az Isten szeretetének hírnöke és a győzelemről tanúskodik. Lehet az ember élete, sorsa fájdalmas, nehéz, megpróbáltatásokkal teli, de az Isten szeretete az, amely győzelemre viheti az ember életét. A Vitézi Rend nevéből csak így a magam eszmefuttatására, ugye, dél-alföldi 56-os Vitézi Rend. Az 56-os magyar események pontosan azt mutatják meg, hogy az ember az Isten nélkül, az Isten szeretete nélkül embertelenné tud válni. Pontosan ezért kell, hogy legyenek emberek, akik egységben, töbörülve egy zászló körül kifejezzék azt, hogy igenis van még mind a mai napig szükség arra, hogy valakik tanúságot tegyenek a szeretetről, a megbecsülésről, a kölcsönös tiszteletről, a hűségről. Múlt erős gyökér, jelen jövő belőle él. Idézzük nagy elődeinket. A múlt erős gyökér, de erről tanúságot kell tenni a jelenben, hogy egy szebb, egy élhető és egy reménnyel telibb világot tudjunk kialakítani. Kedves testvérek, engedjék meg, hogy egy rövid kis imádságot felolvassak. Havonta járok egy közösségben, ahol szintén együtt imádkozunk pontosan ezért a szebb és élhetőbb jövőért. A Teremtő Istenhez könyörgünk. Adjunk mindnyájunknak, akik nagyasszonyunk a boldogságos Szűz Mária zászlaja alatt szolgálunk, hódító erejű hitet és az Isten Anya iránti gyermeki bizalmat, hogy a világot számomra megnyerhessük. Adj nekünk eleven szeretettől átadott hitet, amely előtt nyújt, hogy minden irántad való őszinte szeretetből végezzünk, minden embertársunkban téged lássunk, és rajtunk keresztül neked szolgáljunk. Adj sziklaszilárd, rendíthetetlen hitet, hogy az élet minden keresztjében, fáradalmában és csalódásában álmodatosan ki tudjunk tartani. Azt kívánom, kedves mindannyiunknak, hogy az élet fáradalmai és csalódásai közepette az Isten iránti szeretetből merítve ki tudjanak tartani, tudják hordozni az élet keresztjeit. Végezetül, mivel Szent István templomban vagyunk, egy rövid versrészletet szeretnék idézni, amit 20-án az államalapító Szent Király ünnepén is idéztem Gyóni Géza Dicsőséges Joghoz című verséből. Dicsőséges jog, ne engedd, hogy vakpártosság épp most gyöngítsen meg, s amelynek híján annyi sebünk éget, terems közöttünk szent, erős egységet. Azt kívánom végezetül, hogy valóban mindannyian egy szent, egy erős egységben tudjunk tanúságot tenni
a mai küzdelmekkel teli világban is az Isten iránti szeretetről. Tanúskodjék ez a zászló, ez a pajzs, és mindazok, akik e köré gyűlnek a saját életükkel, hogy igen, van, sőt, lehet alakítani egy szebb, egy reményteljesebb, egy jobb jövőt. És most akkor következne a zászló megszentelése. Az Úr a mi segítségünk, aki az eget és a földet alkotta. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Könyörögjünk! Istenünk, a te igéd szentel meg mindent. Áraszd ki bőséges áldásodat erre a zászlóra, áld meg minden jó szándékú ember kezdeményezését és munkáját, amellyel a jövő nemzedéke számára emléket kíván állítani az emberség, a kölcsönös tisztelet és a krisztusi szeretet értékeiről. Szenteld meg ezt a te bőkezűségeddől készült zászlót és pajzsot, és töltsd el szívünket szent lelked örömével, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Köszönöm szépen, Attila atyám. Megkérem Kegylási Anna, református lelkészasszony, legyen szíves, szentelje fel az zászlót. Áldás békesség! Az jó hírért, névért, és az szép tisztességért. Ők mindent hátra vannak. Emberségről példát, vitézségről formát, mindeneknek ők adnak. Balasi Bálint szavaival köszöntöm a zászló avatásra és a pajzs megáldására megjelent vitézi rendtagjait és barátait, mindenki gyülekezetet, áldás békesség. Balasi, aki maga is igen jól forgatta a szavját és a rímeket egyaránt, hitelesen írhatta le több mint 400 éves sorokat az igazi vitézi életről. Nem volt ám könnyű dolga. A török hódoltság első évtizedeiben, a török elleni állandó harcokon kívül a gyakori árulások, hitszegések miatt folytonosan veszedelemben telt az élete. De a csatában legalább szemtől szemben látta az ellenfeleit. A mai vitézeknek és harc az élete. De talán annyival nehezebb, mert ugyan nem török hadak ellen vívnak, hanem a közöny ellen. A közöny pedig mindenüvé befurakodhat, alattomosan terjed, mérgez, és nem lehet szavjával levágni. Hanem egyszer csak azt látja a közjóért tenni kívánó személy, hogy magára maradt. Talán egy-két bajtás van körülöttem, akikkel legalább a hátukat egymásnak vethetik. Óriási feladata van tehát ma minden a közjó előmozdításáért és annak zászlaját próbáló lovagrendnek, vitézrendnek, szervezeteknek, így önöknek is. Megvenni a sarkukat, az erejüket egyesíteni a közömbösség, a fásultság, az ebből fakadó resség ellen, hogy el ne borítson bennünket a közöny. De ma az igazi vitézi tett, az igazi virtus,
igazi huszárcsíny azonban a lelkünkben kezdődik, és ott is dől el. A legnagyobb dolog ugyanis régen is és ma is önmagunkat legyőzni. Önmagunkból kigyomlálni a közöny, a resség, a nem törődösség, a kishitűség és a kicsinyesség csíráit. Ehhez kell valóban bátorság, ehhez kell szilárd jelleg, ehhez kell az Isten félelme. Hisz egy egész világ a gazdaságkor erői ellen kell megvívni a csatát. A gazdaságkor ugyanis azt mondja, fogyasz, eltáj, érezd jól magad, ez neked jár. A Szentírás így tanít a második Timóteusi levélben Pál apostol szavai szerint: te azért a munkának terhét hordozzad, mint a Jézus Krisztus jó vitéze. Egy harcos sem elegyedik bele a mindennapi élet gondjaiba, hogy megnyerje annak a tetszését, aki harcosává fogadta. Ha pedig versenyez is valaki, nem nyer koszorút, ha nem szabályszerűen versenyez. Az igazi lelki életet és élő vitézt olyan erő segíti tehát, amely még nem vallott kudarcot e földön sem. Jézus Krisztusnak, Isten egyszülött fiának, a megváltónak, a tökéletes Istennek és tökéletes embernek az ereje. Minden jó vitéz csak a megváltónk arcába tekintve tekintheti meg a maga igazi, belső, lelki arcát. Minden jó vitéz Jézus Krisztustól kérhet megőrzést, védelmet, támogatást és erőt önmaga megnemesítéséhez, hogy fegyelmezett vitézzé válhasson. Ti, akik itt álltok most zászlótok és pajzsotok körül, annak megáldására várva, gyertek és kövessétek a mi Jézus Krisztusunkat, a mi tábornokunkat, a mi parancsnokunkat. Kövessétek és kérjétek az ő erejét, a tőle való Isten, önmagunk és egymás iránti bizalmat, az ő szent lelkét, hogy igazi vitézzé válhassatok, akit kötelez a múlt, hív a jelen és remél a jövendő. Isten áldja tehát meg ezt a zászlót és e pajzsot, melyet igazságos és jó célért emelnek fel. Isten áldja meg azokat a vitézeket, akik igazságos és jó célokért emelik majd magasba, és tartják ott e zászlót és a pajzsot. Isten áldja meg önöket, Krisztus jó vitézeit. Amen. Köszönöm szépen a lelkész asszonynak. Megkérném a vezérlőtisztet, és fordítassa meg az zászlót. Zászló pajzs két előre lép. Hátra harc. Figyelj! Most lesz az, hogy átveszem a zászlót. Zászlót add át. Figyelem! Vigyázz! Az elkövetkezendő jövőben legyen az a zászló, a Kerekítháza büszkesége. Zászlót vedd vissza! Ilyen! Köszönöm szépen. Vezérlőtisztet megkérem, hogy vezényelje erre az zászlót. Zászló. Erre lép vissza. Pajzs, lép vissza.
kérem Rutkai József versenyzókat, mondja el a versét. Sajó Sándor, magyarnak lenni. Magyarnak lenni tudod, mit jelent. Magasba vágy tenni egyre lehet. Mosolyogva, mint a méla őszitály. Nem panaszolni senkinek, mi fáj. Baromni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami. Sok százados búl, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magában élni, ahol kusza vágyak, bústündérekként föl-föl sírdogálnak, számaikból a fájok kénytelennek fekete fényű vágyat szöveget. És út és gyász és sejtést egybeszélve, ráteredik a titkos jelentőre. A rabmódra húsz, mint idegen át, álmodva róla büszke, messzi cél, s megmegnézem a múlt emlékinél, kergetni téged csalfad végig már. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s a szívünkben már apad az a hit, rátakargatni sorsunk 100 sebére önállítás, koldosra. Én népem, múltba vagy jövőben néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájt, véges végtelen, születni nagynak, bajban, büszke hősnek, de döntő harcra nem engedős. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába. Hogy amikor már érik a vetés, akkor zúgjon rá írtó jégvetés. Fölajtott vágyak szomjan keseregve a szabaduló Mózest várni egyre, hogy orrázúzza azt a színfalat, mely végzetünknek közült átkoló ránk néz merre irgalmatlan, és utunkat állja zordan, hallgatag, vágyatlan tűrni furcsa végzetünk, mely sírni késztő tréfát húz velünk, és mert sok bajunk, nincs ki megtorolni, egymást vádolni, egymást harcolni. Majd folytott kezdődik, hogyha megtagad, szilajnak lenni, mint a bérszpadon. Nagy bánatoknak hangos lakzján, nagyot rikolni, hajrá, húsz cigány, háború vével kesergőt illatni, hogy mi nekünk haj, nem tud megvirani. Hogy annyi szent hív, annyi ős erő, megsebzett sasként sírva nyögdölő, miért nem repülhet fönn a tiszta légben, munkás szabadság édes gyönyörében? Hogy miért teremtett bennünket a végzet? Bús csonkaság, fájott törömények. Tombolva élni hegyeink barát, keservegyenek, izzó mámorát. És még szívünkben a tesztvágy tüzenyarral, fölgódni tomba lázadó haraggal, és mikor már szívünk majdnem megszakad, nagy keservünkben, bús szégyenünkben, falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarra lenni új bús, oly nehéz. De túl minden búr, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem akad a hőség, magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy és szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködő, ha szenvedő, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy meg van írva. Lelkünkbe szívunk a magyar földünk lelkét, vérünkbe ottva ősök konszerelmét, fél tőlünk borulni minden magyar rögre, és hozzátapadni örökkön, örökkön. Kedves vendégeim, az ünnepségnek majdnem a végére értünk, elég van még egy-két meglepetésünk.
megjárta az első világháborút, megjárta a második világháborút, mind az elsőben is. 3-szoros kitüntetett, a második világháborúban is. És 1983. január 6-án halt meg. Ő az egyedül egy lévő optomoszunk, aki Nagy Istvánnak az édesapja, aki itt áll Vigyázban, Díszmagyarban, Pucskaiban. Légy büszke Pista bácsi továbbra is az édesapádra. Szeretnék megemlíteni a legidősebb intézemet, és örülök neki, hogy itt is van. Ő decemberben lesz 76 éves, és még mai napig is dolgozó ember, Lajos néven, mint házi orvos, Vitéz dr. Csire Géza, Géza bátrán légy szíves. És üdvözlöm a kedves feleségedet és a Nikolszont. Kedves vendégeim, 3 földet szeretnék egy szálvirággal, egy emlékmakettal kitüntetni. Ők olyan hölgyekről van szó, akik bármikor adhatók. Nyomtatás, írás, szerkesztés, telefonálással. Ők mindig segítenek. Sosem mondják azt, hogy nem. Bár Szabó János kérdezett, hogy a párja igazság. Igazoltam távolás esetében. Rendben. Először is szeretném megemlíteni a legidősebbet közülük és a legaranyosabbat. Őnek is telefonálhatók reggel, délbe, este, bármikor rendelkezésemre áll. Ez pedig Kertész Lajosné, Vitéz Kertész Lajosné Évi asszony. Kívánom, hogy még nagyon sokáig zakossanak, ápolgassanak, és fogad tőlünk szeretettel a Kerekegyházi térségéből ezt a szálvirágot és az emlékmaket. A második hölgy is olyan, hogy minden nemzetközi munkában, minden intézi munkában kiveszi a részét, és sosem mondja azt, hogy nem. Hát sajnálom, hogy nincs itt az Erika, Szabó Jánosnak a felesége, de hát megkérem a férjét, hogy legyen szíves menni át az ő nevével az emlékmakettőt, meg azt egy szálvirágot. Megkérlek. Megtisztelsz el, köszönöm szépen. A harmadik hölgy az megint hűséges, segítőkész. Mindig kihangsúlyozom, nem vagyok a titkárnő. Ő az élettársam. Köszönöm. Elnézést kérek. Én is vérbi vagyok. Tisztelt vendégeim, mielőtt kivonulunk, elmondjuk a székelyhírózt. És ezúttal szeretném megköszönni a Kerekegyházi TV-nek, a Lajos Műzsei Televíziónak és a Petőfi Népe szerkesztőségének a jelenlétét. Köszönöm szépen! Ki tudja meg,
szikla, népek arcára, zajló tengerén. Fejünk az árjaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni erdélyt Istenünk. Harogni szépen, folyik, mint a szikla, népek arcára, zajló tengerén. Fejünk az árjaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni erdélyt Istenünk. Megkérem a vezérlőtisztet, hogy az zászlókat állítsa sorban és vezényeljek. Örökén adodom. Indulj!